Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy hétvégi szerelmi jóslás. A hold most eléri a lefele mozgó kármikus csomót. És ez a lefele mozgó kármikus csomó kétu utal a múltra, mindarra, amit átéltél a korábbi életedben, és utal az érzelmekre. Itt lehet egy kármikus szerelmi kapcsolat. A hold eléri a pályáján azt a pontot, ami nagyon közel áll a földhöz. Mivel a holdnál álmokról, reményekről van szó, és nagyon közel áll most a földhöz, ez az álom megvalósítható. És most megtekintjük a kártyákat. Van múlt, jelen és jövő. Először is bepillantunk a múltba. Mi vagy kitér vissza a múltból, mit kellene lezárni, vagy mit kellene megőrizni a múltból. Itt ez a ház megóv téged. Azon kívül utal az otthonodra, a környezetedre, mint például a szomszédokra, vagy a családra, a rokonokra. Ha munkáról, hivatásról van szó, akkor itt kiépíthetsz valamit, vagy van egy tevékenység, amit otthonról készítesz el. Itt látható a sors kereke és az utal változásokra. Tehát itt lesznek sors döntő döntések, találkozások, vagy valaki visszatér a múltból, kihat a sorsodra, hiszen számíthatsz sors döntő kapcsolatokra vagy változásokra. Itt látható ez a torony, az jelentheti a feszültségeket, amikor úgy érzed, benne vagy ebben a toronyban, ez olyan, mint egy labirintus, keresel egy kiutat, egy megoldást, vagy rá vonatkozik. Lehet, hogy ő érzi magát fogva még egy párkapcsolatban, vagy a munkahelyén, vagy a környezetében. Tehát itt kell egy megoldás. Amit ez a torony még jelenthet, egy hivatalos vagy egy bírósági ügy a múltból, ami most visszatér újra hozzád. Ez a ház utal az otthonodra, a környezetedre, vagy egy magánvállalkozásnak a kiépítésére. Itt vannak hivatalos dolgok, vagy egy bírósági ügy, de arról is lehet szó, hogy fogva érzed magad, vagy ő érzi magát fogva, és változtatni akar valamit az életén, és itt lesz ez a sorsdöntő változás. Most megtekintjük a jelent. Ez a kép szintén változásokra utal, de még költözködést is jelenthet, vagy egy kisbabának a születését. És most megtekintjük a jövőt. Itt ez a virág utal a tisztaságra, az ártatlanságra. Azt is jelentheti, hogy rendeződik, tisztázódik valami.
A Lönnrot kártyánál ez a kép jelenti gyakran a testi kapcsolatot. Egy kártya kiesett, az számomra mindig azt jelenti, hogy akkor ennek a kártyának nincs jelentősége, hiszen nem akar hozzám jönni, eltávolodott tőlem. És most megtekintjük a következő kártyát. Itt a lelki társad látható, és átnyújtja számodra ezt az arany kelyhet, ami utal a víz elemére. És a víz eleménél mindig érzelmekről van szó. Tehát ez a férfi szeret téged, és érzelmekkel közeledik hozzád, hiszen kimutatja majd az érzelmeit. Itt nálad megvan a nőiesség, ez a varázslatos kisugárzás, vagy egy erotikus kisugárzás. Nem csoda, hogy ez a férfi ilyen érzelmekkel közeledik hozzád, tehát itt megvan a fellépésed. De azért légy visszahúzódó, ahogy ez a hölgy mutatja a képen, hiszen ő hamarosan ott lesz nála, közeledik hozzád. Itt láthatóak a kártyák. A múltból valaki visszatér, lehet egy látogatás is, vagy lesznek változások a környezetedben, vagy az otthonodban. Itt ez a sors kereke azt jelzi, hogy itt lesznek sorsdöntő változások. Ez a torony fogva tart még téged vagy őt, de ezek lehetnek hivatalos dolgok is. Itt ez a kártya utal a változásokra, itt tisztázódik valami, ő érzelmekkel közeledik hozzád, hiszen átnyújtja számodra ezt a kelyhet, és nálad megvan ez a nőies kisugárzás. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderá!